Sziasztok! Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. Ma március 6-a van, 2024. Gondoltam, csinálok egy gyors helyzetjelentést. Hát elkészült a füstölt nyúlkolbász. Ez most egy picit változtattam a recepten, és hát most érkeztem kifüstölni. Most egy kicsit még szikkasztom, nem sokat füstöltem, egy ilyen 5 kilónyit, de végeredmény úgy érzem, ízbe is mindenben nagyon szuper lett. Megmutatom a nyuszikkal, hogy állok jelenleg, egy gyors helyzetjelentés. Na, sikerült ezt a fiatal német óriás nőstényt bepároztatni. Úgyhogy ha minden jól megy, akkor nem sokára fialnia kell, hogyha felvette a bakot, de mondjuk a hasán már valami látszik, úgyhogy lesz tőle szépen kicsik. Ha emlékeztek, itt mondtam egy fekete német óriás, ő le is fialt, és az érdekesség, amit már lehet a korábbi videóban mutattam, hogy fele fekete, fele fehér nyulakat fialt, hiszen nem volt hozzá megfelelő bakom, viszont volt más vérvonalban hófehér német óriásom, és a kettőt összehoztam, mert ki is jött a kétféle szín. Nem gond, nemesítés szempontjából tökéletes lesz ettől függetlenül. Ugye itt pedig azok a kis fekete nyuszik vannak, ők lepketarka zsanettek. Zsanettnek nevezzük, ugye amikor a lepketarka megszületik és tiszta fekete. Ezt az egyik fiatalember hozott el nálam 7 kisnyulat, ezt betettem a pannonfehér anyához, és gyönyörűen neveli őket. Itt is előbújnak lassan a kicsik. Nem tudom, mennyire látszik, de ott is már jönnek előfele. Ez már a harmadik fialás az idén. Harmadik eresztés. Itt szintén. Hoppá, egy kis egér is itt volt. Hiába új ketrec, valahol megtalálják fent a helyet és bejönnek. Itt is vannak, ott is van egy fekete, nem látszik a sötétben. Ide is betettem egyet, mert 7 kis nyulat hozott el az ismerős, úgyhogy ez már harmadik, ami megmaradt belőle. És azon kívül van még 2, 4, 6, 8, 9 darab, tehát ebben a fészekben is 10 darab van összesen. Ugye itt a növendék nyuszik vannak, amiket, ha emlékeztek, az anyjukat vittem el helyhiány miatt. Ráfér most a ketrecre egy takarítás, de ők is már elérték a vágósúlyt azóta, tehát 1,5 kiló színhús van bennük vágás után. Itt szintén előjött a fészekből egy népes gárda. Itt is 9 darab van, csak nem nagyon látszik, ahogy össze vannak, beljebb meg már nem tudok nyúlni. Itt is előjött a csipet csapat. Itt 10 darab van, megint csak nagyon össze vannak bújva. És azt hiszem, itt is van közöttük egy fekete, ez már a negyedik. Aztán, ha látjátok, itt is egy nagyon népes csapat. Megint csak ott egy fekete, bár ő elég picit satnyább, mint a többi, mivel az anya alatt 10 darab fehér nyúl volt, úgyhogy sajnos picit elnyomták, de attól függetlenül helyre fog jönni, szép és egészséges. És itt vannak a tesói, most már a tejtesói. Ez a pannonfehér pedig most fialt le nekem 2 napja. 14-et fialt, 2-t megrágott, és még maradt 12 itt a fészekben. Nem bontom ki teljesen, mert egy kicsit hideges az anya. Itt szintén jönnek kifele a kicsik, gyönyörűen. Már kinyílt a szemük, itt szaladgáltak, kaja után keresgéltek. És ugye ez a nevelő ketrecem, ez szépen töltődik felfele. Már szinte nincsen szabad helyem. És itt is látjátok, ide 4-et tettem, mert ez 4 bak. És látjátok, itt már a szemén látszik, hogy
A myxomatozis járvány itt van. Viszont mivel oltva voltak, ennyibe megállt az egész. Meg lehet nézni. Tehát ennyi. Ez már egy hete így van a szemén. Úgyhogy ha ez nem nőtt tovább, az azt jelenti, hogy küzd a szervezete. Az oltás tökéletesen bevált, és nincs más megbetegedés. De mutatom, a többi nyusziknál is ugyanez van. Mármint, hogy ki se jött még a kis csípés sem, ami mutatná. És hát füstölöm a húsvéti sonkát közbe. Mi frissen szeretjük, nem szeretjük amit télen füstölünk és nyáron esszük meg, mi így szeretjük, hogyha frissen van füstölve. A bakok ugyanúgy gyönyörűen megvannak, és megmutatom még milyen szinten nőttek ezek a kis nyulak. Nézzétek! Ezek most voltak leválasztva. Ugye, mikor csináltam a legutolsó helyzetjelentést, azelőtt egy pár nappal voltak leválasztva, tehát 3 hete, és 3 hét alatt. Én azt mondom, szinte már mindet, mondjuk ők rájuk még kell várni 2 hetet, de ők bennük is meg lenne már a minimum 1,5 kiló, de cél az, hogy inkább az 1,80 legyen meg. Elég sokat el is vittek, Isten kegyelméből. 16 tenyésznyulat tudtam értékesíteni a legutolsó videó óta. Hát persze soknak tűnik, de mondjuk egy ekkora állománynál ezek német óriások. Egy ekkora állománynál ez szinte egy elenyésző mennyiség, és 4 darab idősebb nyúl volt hanyanyúl levágva a nyúlkóbihoz. Persze készült natúrba is, mert nem mindenki szereti füstölten. Itt és itt vannak, nézzétek, ezek november végén született nőstények. És ezek pedig a bakok, vagy fordítva, most hirtelen nem emlékszek, de már készültem őket fülszámozni, de most már mindenképpen időt szakítok rájuk. És meg is mutatom, milyen egy érdekes kis szerkezetet csináltattam egy ismerősömmel, egy szakival. Itt a lepkék is. Elég szépen pazaroltak, úgyhogy most ők nem fognak kapni egy darabig. De mutatom a fülszámozó ládát. Ezt direkt erre a célra készítettem. Ennek a ládának a lényege, leteszem egy látható helyre. Csak azért van itt megint szerszám rengeteg, meg rendetlenség, mert közben készül a tyúkoknak egy új ketrec. Tehát ennek a lényege, ennek a ládának, hogy egyszerűen itt le lehet szorítani ezt a végét. Itt kijön, látjátok, olyan lesz, mint egy guillotine. Bele lehet helyezni a nyulat. Rátolom, szépen odaszorítom úgy a nyakát, persze, hogy ne fuldokoljon, nehogy miért félreértenétek. Egyszerűen a feje marad kinn és a füle. Ezt itt ezzel a csavarral rászorítok, és aztán gyönyörűen lehet egy embernek a fülszámozást végezni. Érdekes, amikor megálmodtam ezt az egészet, nem is gondoltam volna, hogy pontosabban én csak kigondoltam, hogy kellene egy ilyen láda. Az ismerősöm megvalósította, és aztán érdekes az volt, hogy ezt a ládának egy ilyen hasonló változatát megtaláltam az interneten, tehát nem mi találtuk fel, ez nem egy újdonság. Sok nyulász már alkalmazza, de nekünk mégis új volt. Na most megmutatom a kertet is, kiment már az egyik trágyacsomó, ugye ami ott volt nekem, az éretrészt kihordtam, és most épül az új tyúkketrec. Sokan kérdezték, hogy miféle ketrecet csinálok, hát így oldottam meg, hogy lebetonoztam az alját, ugye ott körbe szintén zsalublokkal van kiöntve, ez direkt a patkánymentesség miatt csináltam.
Most kerülnek fel a szarufák, aztán ugye OSB lappal lesz majd lezárva. Lesznek rajta ablakok is, fény miatt, ilyen régebbi, látjátok itt a régebbi ketrec is ilyen fényes volt, csak az mindenféle hulladékból volt összerakva. Itt pont azért, hogy legyen megfelelő fényviszonyok, akár máskor is. Megmutatom a trágya mennyiséget. Biztos látjátok, hogy azért itt is kb. Ilyen 120 furitnyi trágya került ki a gyümölcsfák alá, ott mindegyik alatt van egy. Sikerült azóta itt ezt a kertnek a részét lekeríteni. Egy drótszitkával, ez is kegyelem, mert így sajnos nagyon megrágták a nyulak, őzek, a kis telepített fákat. És ugye úgy terveztem el ezt a tyúkketrecet, hogy ez a rész itt teljesen le lesz választva, itt amit láttok, teljesen le lesz választva kis csirkéknek. Szeretnék majd keltetni saját tyúkokból, mivel ezek nagyon jó minőségű tyúkok, és most is napi szinten ilyen 12-15 tojást tojnak, úgyhogy nem adok nekik tojótápot, hanem csak rendszeresen darálok nekik, és szemesen is szoktam adni. Hát így szeretném, hogy felneveljem őket, a következő állományt a saját tyúkjaimból. Ide a falra szerelhető ilyen tojás legurulós boxok lesznek, ahol nyugodtan tudnak a tyútyuk tojni. És itt lesz végig a falnál, itt lesznek azok a rácsos emelvények, ahova a tyúkok tudnak majd estére beülni. Ezeket úgy képzeltem el, hogy ilyen ráccsal felhajthatóak lesznek. Láttam így interneten több ilyen nagyon jó mintát, hogy könnyű legyen takarítani. És ugye ezt meg jó magasságba, olyan 10-20 cm magasságba feltöltöm fűrészporral, hogy télen is kényelmes legyen számukra. Természetesen lesz áram is bevezetve. Ezeket a külső kereteket pedig le fogjuk kezelni. Hát jelenleg fáradt olajjal, az a legpraktikusabb, hiszen ingyen van, és legalább egy plusz 10 évvel meghosszabbítja magának a váznak az élettartamát. Na hát nem vagyok mesterember, ezt úgy nézzétek, ez csak így jött sorba, ahogy az ész, a paraszti ész diktálta, de én úgy gondolom, hogy annyira nem is lett rossz. Na, döntse el mindenki saját maga. Úgyhogy itt tartunk jelenleg. Köszönöm, hogyha nézitek a videóimat. Köszönöm a kérdéseket, amelyeket feltesztek nekem folyamatosan. Már írtam korábban is, hogy ha nem érkezek mindenkinek rögtön megválaszolni a kérdését, ugye kapok már e-mailben is kérdéseket, kapok Facebookon is kérdéseket, és kapok a videók alatt is kérdéseket. Bár sokszor meglepődök, őszinte vagyok, mert a kérdésekre a válasz benne van a videóimban. Ezért az lenne a tiszteletteljes kérésem, mielőtt kérdeztek bármit a nyulászattal kapcsolatban, az oldalamon, a csatornán keressetek rá a videókra. Ott igyekszem majd tematikusan most már a videókat összeszedni, de így is rá lehet nagyon könnyen találni a kérdésétek alapján a válaszokra, mert a videónak a címében már sok esetben benne van a válasz. És ezzel is több időt adtok nekem, hogy akár új videókat készítsek. Természetesen az ígéretemhez híve meg lesz a következő videó is. Most a német óriást tervezem majd bemutatni. Ugye az előző a pannonfehér volt, ami fontos, hogy szintén ne egy professzionális bemutatásra gondoljatok, hiszen azt lehet találni egy ilyen részletes leírást a német óriásokról bárhol az interneten, hanem azokat fogom nektek, azokat a gyakorlati dolgokat röviden összefoglalni egy 10-15 percben, amelyeket fontos tudni egy tartónak, vagy tenyésztőnek, vagy egy kezdő tartónak, amikor elkezd német óriásokkal foglalkozni. Előnyök, hátrányok és a többi. Páran megkérdeztétek privátba, hogy miért nem beszéltem a pannonfehérnek a hátrányairól. Hát, hogy igazából azért nem beszéltem, mert egyszerűen nem találtam még hátrányt.
ennyi. Még egyelőre nem tapasztaltam semmilyen hátrányát ennek a pannonfehér nyúlnak, úgyhogy röviden és tömören ezért. Igen, itt egy kis nyúl van kidobva, ez a sajnos elpusztult, egyelőre ide került hirtelen, most tervezek itt egy nagy takarítást, mert esik az eső megint. Itt látjátok, ahol munka van, ott sajnos folyamatosan, főleg ha szénával, szalmával dolgozol, akkor termelődik a szemét nagyon szépen, tehát van mivel mindig foglalkozni. Ha nem vagy még tag a csatornámon, akkor ha megtisztelsz vele, akkor iratkozzál fel, és lájkold a videóimat, oszd meg. Ugye tudni kell rólam, hogy 2007 óta tartok nyulakat, és 2015 óta pedig tenyésztem is őket. Igyekszek minden olyan gyakorlati dolgot átadni nektek a videóimba, amivel én örülnék is neki, hogyha minél többen elkezdenének emiatt foglalkozni a nyulakkal. Próbálok majd gasztronómiai videókat is csinálni, tehát korábban is megosztottam egy cikket a nyúlhús előnyeiről, és igyekszek majd, hogyha van rá igény, akkor igyekszek majd akár ilyen főzős videókat is beiktatni, mert én rendszeresen szoktam a nyulat főzni, mert korábban is emlékeztek, a videóimban említettem, tehát több receptet kipróbáltam, és kipróbálok a mai napig, és ezeket megpróbálom majd valahogy úgy rögzíteni, és úgy leírni, hogy számotokra is használható legyen, mert mennyei ízek jönnek ki a nyuszikból. Hát köszönöm a figyelmeteket, további szép napot kívánok nektek, sziasztok!